Aha, erre vissza. Nem menekülsz el. Nem menekülsz, dehogy nem. Jó. De nem én vagyok a kutya.
Gyorsan, gyere! Gyorsan! Gyere, gyere, gyere! Fekszik. Gyere! Fekszik! Gyere! Gyere! Fekszik! Köszönjük a segítséget! Tök jól nézett ki. Kritikus pont. Mama, itt! Gyere, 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 gyere! Pólya! Pólya! Gyere a megállításról, gyorsan, kasztagos léptekkel. Menjél, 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 menjél. Hogy van? Gyere, gyere, gyere! Na? Menjél, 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 elkezdődj. Hívjad! Gyere gyorsan! Gyere, gyere! Gyere, gyere, gyere! Fekszik! Fekszik! Azaz! Vett órázra a macskát. Gyertek nyugodtan, Laci. Még ne gyertek fel a pályán.
gyere, gyere, gyere! Ide! Fekszik! Ott fekszik! Vigyázz! Hozzá! Ott fekszik! Szuper! Nagyon okos! Nagyon okos! Robert, forrásra! Ott volt. Ja, az akadály. A pezsgőt egy férfinek adom kinyitni. Jaj. Persze. Az az igazság, hogy nem kaptam poharakat, nem akartam elhozni. Csiroka! Nem kaptam műanyag poharakat, úgyhogy abból iszunk, ami van, jó? Abból iszunk, ami van. Nekünk jó egy. Köszönjük. Elég egy? Bébi! Olyan, mint egy kis bárány. Rita? Igen? Eszter? Ágabból nem fog összejönni nektek. Összefog? Pukkanjon vagy ne pukkanjon? Pukkanjon! Hát az biztos nem. Hát ez nagyon kis. Vérszegény? Kölykös. Ó, ilyen! Jó összeszálltott, tényleg. Ugye összeszedem, fog megcsinálni. És ott hagytam el, jött. Lucky! Nem baj. Ne lejjelje le! Ne haragudj, könnyében. Műanyag. Bibi! Azt hiszem, szerintem ilyen savútól kapott Tessék valami. egy pohár. Greg! Kiki! Még hívottam, de... Csajok! Gyere, Laci! Igen. Utána kocsi. No, És kész, Mucsi. a mai nappal hivatalos, jaj, veszek is, de jó. K99-es vizsgát tettetek. Ez az eredmény felkerül majd a honlapra is, amennyiben nem óvjátok meg. A mai napon még van lehetőségetek meg óvni, hogy valaki úgy gondolja, hogy túl kevés az a pontot kapott, akkor az most jelezheti, hogyha nem, akkor felülményában. Tartsa meg! Lizi! Liza, gyere! Jaj, de! No, ha nem szeretne senki óvni, akkor gratulálok az eredményekhez. Egészségetekre, nagyon ügyesek voltak. Egészségetekre! A kameraman is nagyon ügyes volt. Az a tündéknek! Mindenkinek. Parasztos? Igen.
Jó? Jó kis nevű, mi? Tötögesd. Ettől biztos, hogy nem. Szeretnék. Kicsit még a figyelmeteket egybe tartani. Mondjuk ilyenek voltatok elég fokoztam folyamon. Nehéz volt összeszedni a Néha a társaság fele eltűnt egy párbeszédben. No, hát szeretnék nektek nagyon sok szeretettel gratulálni ez a mai teljesítményetekhez, és igazából a 7 hetes munkához, amit erre a középkörre belefektettetek. Én néztük és ámultuk és bámultuk, hogy az ugatást le tudjuk állítani, annak mi nagyon fog kerülni. A Rita majd segít. Igen, Rita mindjárt összeszedi magát. Ugyanis iszonyatosan szép és fontos munkákat láttunk, mondtuk, hogy mindig kutyákat megszégyenítő. Figyeljetek még mindig ide, majd a kutyákat a Rita elsőzi. Gati? És igazából, ami szerintem nagyon fontos, hogy nem a munka a lényeg, hanem az a munka, amit belefektetek a kutyáitokba, az a munka, amit végigjártatok, és nem csak a középkorra gondolok, hanem egy kicsit emlékezzetek vissza arra, hogy hogyan érkeztetek le az iskolára, akár az óvodába, akár egy terápiára, akár az alapfokú tanfolyamra, és mi az, amit megfejlődtetek, hova értetek el, mennyit változott minőségben a kapcsolatotok, és ez az, amit igazából hazavihettek, és ez az, ami igazából számít. Persze nagyon jó, hogy van egy ilyen oklevelünk, amit kirakhatunk a falra, de hogy azt, amit itt kaptatok, azt nem pontszámokban lehet mérni, hanem abban a befektetett munkában, amit ti befektettek a kis kutyáitokba és a kapcsolatokba. Én nagyon remélem, hogy ez a alapfok, középfok, ez így nem ér véget, mert jöttök még velünk tovább, és meglátogatok bennünket majd a foglalkozáson, fogunk kapni egy e-mailt, ahol pontosan van írva, hogy melyen foglalkozással kit kell keresni. Illetve remélem, hogy találkozunk a nyári táborban is, ami Zalaegerszegen szokott lenni, és egy elég nagy esemény, közben egy ilyen 100 ember és 120 kutya, egy egész tábort, egy kempinget kibérelünk, és akkor ott csak mi vagyunk egy 10 napig. Illetve, hogyha valakinek van kedve még jobban elmélyedni, Tamás elveszi a figyelmet erről a fontos eseményről. Mert a Tünde, miután levizsgázott, elfelejtett az egyik főszabályt. Igen, hogy más kutyára ne vetetjük. Az oktató... Még az oktató úr az ugye. Hogyha szeretnétek, akkor gyertek még hozzánk megfigyelőnek. Az volt is úgy kell, hogy volt elvégeztettek el, és itt ragadt nálunk megfigyelőnek. Nyugodtan vegyétek fel a sárga mellontájátokba, közben is rengeteget és hatalmas élményeket lehet kapni, amikor te oda mész egy gazdihoz, és tudsz neki segíteni, mert felismered benne a régión magadat, és tudod, hogy neked is segíteni. Ezért vagyunk mi is itt, ezért vagyunk különböző veletek, hogy ez is, ami igazából benneket értek. Én szeretném még megköszönni a Tamásnak a munkáját, a Vitának a munkáját, a munkáját, az összes megfigyelőnek, segítőnek, aki volt veletek. Nem tudom, hogy tudjátok el, hogy az első középfokú csoportja, és én úgy látom, hogy remekül helytáltatok. Úgyhogy nagyon gratulálok még egyszer ez a közös munkához, és nem is köszönöm talán a szót, tudom az okleveleket. Köszönjük! A poén lényege az, hogy ti voltatok az első középfokú csoporton. Remélem ez a végeredményen nem látszott meg. Nem, köszönöm. Én nagyon jól éreztem magamat ebben a folyamatban. Néha rátok kellett pirítani, néha lelkesíteni kellett titeket. Kicsit tudjatok jobban pörögni. Eleje az egy kicsit ilyen így indult, de aztán nagyon jól összerázódott a társaság, és az nagyon sokat elmond nekem, hogy sokat tudtatok együtt gyakorolni, és ahogy időtök és lehetőségetek engedte, többi oktatótól fölhívott, hogy
Már megint itt van a csoportod, már megint itt gyakorolnak a pályán, úristen! Ja, elfoglalják a pályákat. Azért hívtak föl, hogy milyen aranyosak vagytok, és hogy ők még ezt nem nagyon láttak, hogy ennyi Tényleg? önállóan. Tényleg? Majdnem egy komplett csoport együtt gyakorolt itt minden nap, ez nekem nagyon jó. Hát... Igen, úgy kezdődött, hogy a Samónak nagyon szüksége volt rá, de utána mindenki szépen embereket lakadott, és jó eredmények is születtek emiatt is. Kiosztom az okleveleket, utána beszélgetünk még a klubról egy kicsit, hogy megesszük a sütit. Jó. Oklevél, Török Eszter Lizával, gratulálok drágám, Mert ezt nem akarom letenni a mert a 8 méter? Egyből? Mária, Pamacsa, Marcsi. Marci, Köszönöm szépen. Laci Darával, gratulálok, nagyon szép eredmény volt még úgyis, hogy tudjuk, hogy a kutya most nem a legjobb formáját hozta, de Most már lazul. lazul. Hát... Nagy meglepetés! Nem kellett megismételni, hogyha nem akarsz. Szerintem Manukám, most fejezd. tavaszig lesz annyi gyakorlás bennetek, hogy már valószínűleg felesleges lenne még egy középfokot végigjárni. Van ez a közösség olyan jó szerintem, hogy január-februárban és akár a továbbiakban is itt a klubban tudtok együtt nagyon szép eredményeket elérni. Ugye a Katit is szívram kerülgette, hogy az Eszter elkezdte a bírálatot. De a 3-as, 4-es, 5-ös szintre gyakorolni kell majd Katikán. Barbara! Nagyon gratulálok! Ügyes voltál, a betegség ellenére is, és Kati... Gyere, adhatsz egy puszit, gyere! Gyere! Köszönöm. Nagyon szeretném, hogy nagyon kicsit csoport voltatok végig, minden szépségével és nehézségével. Minden oktatónak ilyen csoportot kívánok. Rita, szeretnél valamit hozzátenni? Én nem vagyok jó búcsúzkodós megbeszéléssel. Ez nem búcsúzkodás. Nem vagyok jó folyamatlezárásban. De tényleg köszönöm szépen én is az élményt. Tamás mellett is élmény volt dolgozni. Nagyon egyedi. Most képvisel, a csoport is nagyon egyedi volt, és nekem egy eszméletlen nagy élmény volt az, ahogy a vizsga előtt itt álltatok. Relatíve nyugalomban egymást támogatva. Nem sok középfokú csoport tud így vizsgázni, hogy a csoport többi része kint visítozva örül minden egyes gyakorlatnál. Általában össze is tudnak esni a többi csoportoknál, ti meg ezt tudtátok élvezni, hogy együtt drukkoltok egymásnak, és ez nekem hatalmas nagy élmény volt. Orsi? Hát én most voltam középfokon először megfigyelőm, de hogy csak most végeztem el ugye én is az én kutyámmal, de óriási élmény volt látni a fejlődéseket mindenkinek. Nagyon szép kutyáitok vannak, és ti is nagyon ügyesek voltatok, úgyhogy gratulálok. Köszönjük szépen. Klubéletről annyit, hogy akkor fogtok kapni egy... Megyünk sötét. Szerintem Közben is. mehet körbe a süti. Pedig az krémes viszont. Na, klubélet az úgy néz ki, hogy kaptok majd levelet, e-mailt, de akár már